ha vágod, ha a szeretetet ilyen átölelésbe bérjük. De Bence, ne simogass, bazd meg. Ha ilyen átölelésbe... De nem ilyen átölelésbe, bazd meg, üljél a seggedre. És ha olyan átölelésben, hogyha még meg is emelik az ember, akkor nekem a Viki ennyire tetszik, vágod? Hát én kurvára ennyire tetszik, hogy... Bence, most üsselek ki, majd rájök ki. 3 kiló vagy, csak ezt igen, nem bírok vele menni. Így van. De a Vikit felbírnám, és ő nekem annyira tetszik. Nagyon tetszik. Nagyon tetszik. Megkúrnád mi? Na most őszintén. Először nem. Először nem. Miért nem? Először nem. Miért nem, Bence? Mert ugye mindenki tudja, hogy nem a kurással kezdjen. Hát figyelj, az attól függ. Először csak egy gyengéd átölelés. Értelek. És akkor ugye egyből elolvadni. Már minden. Ja, és egy étteremben meghívnád, nem? Étteremben, Ja, a Hiltonba kezd. A minimum, érted, ilyen gazdagít, nem mint te. A másik teremben nem vinném, vágod? Milyen Úgy, te nagyon kemény vagy. Hát így meg az egészet, bazd meg. Nem vagy semmi. Na. Így, de vagány vagy. Jó, hogy te ilyen kemény vagy, és kijötted a vizet, te. Na. De ugye minket nem fognak. Várjál meg, te köcsög! Ne várjon meg téged az apu. Mi az fekete 9? Nem jó neked. Nekem bejön a Viki mond. Elhiszem, bazd meg, ne sírjál, nem kell sírni. Nekem kell a Viki mond. Nem bírok a Viki nélkül. Ne sírjál, Bence, bazd meg, itt sírsz rá. De bazd meg, én még soha nem sírtam. Nekem kell a Viki. Én elhiszem, bazdek, hát elhiszem, hogy kell, hát mi van vele? Én tudom, hogy neked kell. De nekem nagyon. De hát neked nagyon. Mindezt Hívd ide nekem a Viki. Aha. Hív. Nem bírem, ha nem hívod ide, bassz meg, akkor én esküdöm a szájba bassz. Hát, Bence, te nagyon kemény, hogyha szájba akarsz baszni, akkor még nőjél egy kicsit, komolyan. Nőjek! Meddig nőjek, bassz meg! Igen. Eddig nőjek! Köcsög, vágod? Te ilyen kemény vagy, Magasabb vagyok, mint te, köcsög, meddig nőjek? Nincs hát, mi fájna neki, mód? Meddig nőjek, vágod? Bárkit leverek, mint a sport, get? Vedd le, bazd meg, es már le, te köcsög. Tartj már innen. Nem bírok lesz, mely vagyok az írt. Azt mondod, biztos leesel, ha akarok, tesó. Leszél! Csak nem lesz, ki bazd. A faszom esetlen, vágod, ennyi volt. Én vagyok a zsír, bassz. Te vagy a zsír.